Egymás után állították meg az autósokat húsvét hétfőn a rendőrök Szekszárd belvárosában. Az egyenruhások az ünnepi hosszú hétvégén folyamatosan ellenőrzéseket tartottak Tolna megye egész területén. Napokban kollégáim fokozottan ellenőrzik a járművezetőket, valamint utasaikat, és különösen azokat, akik a biztonsági övüket nem használják ezekben a napokban. A biztonsági öv használata azért nagyon fontos, mert súlyos sérüléssel járó balesetek, illetve akár halálos balesetek is megelőzhetőek a biztonsági öv használatával. Motoros rendőrök is figyeltek a rendre az utakon az elmúlt napokban. Bár a hatóság most főként a biztonsági öv használatára koncentrált, ennek ellenére sok közlekedő volt, akik más szabályokat sem tartottak be, de a rendőrök csak a legszükségesebb esetekben bírságoltak. Eddig több tucat olyan járművezetőt, illetve utast bírságoltak meg kollégáim, akik a biztonsági őket nem használták, de alapvetően nem a bírságolás a cél, hanem az, hogy mindenki biztonságosan hazaérhessen. Nyilván voltak olyan járművezetők és utasok is, akik kisebb szabálysértéseket elkövettek az elmúlt napokban. Őket zömében figyelmeztették kollégáim, hogy tartózkodjanak a további szabálysértésektől. A biztonsági öv használatára koncentráló rendőri ellenőrzésekre a közeljövőben újra sor kerül majd Tolna megyében. A sérüléssel járó balesetek jelentős része ugyanis a be nem kötött biztonsági övek miatt következik be.